Na sziasztok, sziasztok! Mai napon Fortnite-ozni fogunk. Itt lesz Benni barátom is. Csak még most indul a Fortnite, aztán még nem halljátok. De ha elindul, akkor mehet. Akkor már hallani fogjátok. Az előző videókon, ahol meg lett az 57 megtekintés, ezt nagyon köszönöm mindenkinek, aki megnézte azt a videót. Légy szíves, ezt a videót is nézzétek meg. Nagyon nagy lenne, hogyha mindenki feliratkozna ránk. Aki feliratkozik ránk, annak egy óriási egy pacsit küldök innen is. Úgyhogy mindjárt hallani fogjátok Bennit is. Egy ilyen 5 perc múlva. Írj meg kommentbe ez a videó alá valaki, vagy bárki, hogy aki többet szavaz a Fortnite-ra, az lesz, aki többet a Stumble Guys-ra, olyan videó lesz. De írjatok mondjuk bármilyen játékot, és azzal játszunk. Kipróbáljuk azt a játékot, csinálunk róla live-ot, ha valaki szeretne jönni Fortnite, vagy bármi más játék, szóljon, kommenteljen ez a videó alá, bármelyik videó alá, megnézzük, és akkor jöhettek. Úgyhogy jó lesz, jó lesz. Na, itt vagyunk bent. Meghívjuk. Meghívtuk őt. Egy pillanatot kérek. Na, itt vagyok. Csak írtam meg a barátunkra, hogy jöjjön. Meghívjuk őt. Reméljük jön. Jöjjön egy pillanat. Jó. Jöhet, akkor addig megyünk. Addig szavazzátok meg kommentbe. Sokból mit vegyek meg. Megvigyem a Battle Pass, vagy bármit. Jó, hát akkor addig megyünk egy kört, mondjuk. Nem maradj be. Itt van a kis húgom is. Beköszönsz, Lina, beköszönsz? Hát nézd ide, Lina, gyere. Mindjárt. Kis húgom is beköszön. Sziasztok! Köszöntő is. Jó, hát addig megyünk egy kört. Gyere, akkor lépj föl. Gyere már, lépj föl.
Jó. Akkor adni. De gyorsan gyere már, mert már megy a videó. Aja. Járjon ő is. Köszönj be, köszönj be. Kinyomlak itt, jó? Köszönj be, Benni, köszönj be. Hát akkor most Benni nem jön. Jó, hát akkor kikikeljük. Szólalj meg, Benni! Vagy! Beszélj egy kicsit hangosabban. Basszak így de amúgy nem bírok, mert itt a szám előtt van. Jó, így jó, így jó. Így nagyon jó vagy, nagyon jó vagy. Így belefújom a levegőt. Ne fújj bele, nagyon rossz. Ezt meghalok. Amúgy köszönj be, mert nem köszöntél be. Megköszöntél? Aha. Tényleg megköszöntél sziasztokkal? Aha. Akkor én vagyok a süket. Élőzzük. Írjátok meg kommentbe, hogy milyen videó legyen. Vagy írjatok játékokat, és azt fogunk menni. 10 for 10. Né, amúgy meg már az egyik videómon már 57 megtekintés volt. Vaja. A, Oszi. amúgy Eredmény. Milos is hozzá kommentelt, hogy te vagy a legjobb videós. Hát azt nem hiszem, hogy megnyerjük. Nem baj. Annyi a lényeg, hogy játszunk egy jót. Meg jó legyen a tartalom. Élvezzék hogy menjünk a harcba, kempeljünk, bármi. Hát azt nem élvezik, hogy kempelünk. Hát hogyha kempelünk, azt nem. Hát a fájtolunk. Na, azt már élvezik. Na, az biztos. Az se biztos. Az se biztos, hogy meghalunk. De nem baj, attól biztonságosan kell játszani. Hát azért... Na, amúgy... Tesó, hallod? Oda nézd már, mennyien mentek. Hova? Oda, amit jelöltek. Meg oda ment egy orosz hadtérő. Baszta! Jézus! Egyik körbe beugrunk oda, jó? Legyen valami izgalom a Jó, videóban. majd a kövi körbe. Többi körbe oda beugrunk. Legendary chest. Az GG. Hammer. Bocsássatok meg, hogyha én nem játszok olyan jól. Én se. Én még gépen kezdő vagyok, inkább úgy mondhatjuk. Én se játszok olyan jól most, Jügi. Hát de te általában jól szoktál játszani. Egyik knock. Szép. Törtem nagyon. Lovos. Ja, hát addig nem megyek oda. Egyik, ami nagyon fekszik. Egyik fekszik. Egyiket Nem törtem megyek sírta. oda. Hát Egyedül egy perc is hívjuk. Na, gyere. Menjünk rájuk. gyerünk rájuk. Hát mondjuk ezt nem ígérem, hogy ezt a fightot megnyerjük megint. Nem baj. Mert... Hogy... Élvezzük. Hallod, ezek itt vannak alattunk. Ez igaz, de... Most kajak rámegy? De hogy megyek? Jó, gyerünk. Így van. Várjál. Befogyott. Ámra. Gyerünk. Igen.
31. Jó, ugye igazad van most, alapjáraton jól szoktam játszani. 31! Én is 31-eltem a palit. Én is. Állítom, meghalok. Hajj meg. Bocs, Jaj. nem fogok oda menni valahogy. Nem menj rá, Jó, nem menj rá, nem menj rá. túlélem. Kis pisztröckél. Jesus Christ, itt van munkám. Amúgy ránk jönnek előre, és akkor de legalább izgalmas lesz. Írjátok meg kommentbe, hogyha még játszunk úgy ketten. Jó, mondjuk itt videón kívül nagyon sokat szoktunk, de Hát de... Igaz. Hallod? Bre. mi az? Tesó, mi az szar ez? Ez itt mit? Megfogom. Tesó, nincsen lábam. Így rá tudsz. Várjál. Várjál. Éneklek egyet, jó? Van this there. Hallod, ez a pali ott meg integet. Integet, hol így? Bye bye. Óta. Nem látom. Mi az? Most már látod? Gyere. Integet. Mondjuk videón kívül sokat fortizunk. Hát mi már forti függők vagyunk. Ma amúgy Stumble Guys, az nem Stumble Guys, ez csak négy. Hát ritka. Azt inkább lerájuk. Ezt inkább vele csináljátok. Ja. Azt a contentet velük. Amúgy már itt kb. Mindenki a csatorna része. Ha ez a csatorna egyszer híres lesz, akkor azt szerintem nem magamnak fogom megköszönni egyedül. Már így is van, aki szponzorál. Bármint, hogy nem mondjam, de De figyelj! tudja. Gyere, mert mentünk kell, figyelj! Ah! Figyelj, megfogod a sírt, így ráugrasz is. Jó. Ja, hogy arra, jó. Tesó, tudok a vízen építeni. Tesó. Úgyhogy nem raktam le semmit. Szép volt. De ott még amúgy mindig nagyon sokan vannak. Nem, most már oda, ott, most már ott Igen, vannak. most már ott De van. jönnek ránk. Jó, menj onnan. Nem ránk jönnek. Nem. Eldob a másik irányba. Ne, itt vannak hárman. Milyen hárman? Ott volt tesó, vagy 5-en, 6-an ott voltak. Rajtam is hárman vannak. Gyere onnan! De jó, nem bírok. Már? Mert leesek fordulni, így boss megdobni. Ja tényleg, te ott vagy fönt a izének a tetején, tesó. A Párizsi toronynak, bro. Visi. Az ott jó kis szalám. Nyomjon Párizsi. És akkor figyeld, milyen pickaxe van amúgy. Ilyen jó kis szaros. Figyeld. Nekem is megvan. Ezt már nem használom. Ott vannak amúgy. Nem, amúgy mindent megbecsülünk. Ah, Még a kapunk is egy easy téli szalámit. amúgy az finom. A téli szalámi? És az nagyon finom. Egyik nok. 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 Over. Gyere rájuk. Aha, nem. Innen kell. Ugye ezek nagyon erősek. Jó, ránk jöttek. De ezek nagyon erősek, bro. 15. Megöl. De attól függ, hogy milyen százalékot kaptunk. Már nem jöttél újra, mi? Nem. Még kellett volna, vagy 5 másodperc. Igen. Ready. Plusz 4. Nem rossz. M plusz 5. Jó az. Tík, ez mi volt?
Jaj. Majd én 9-kor már nem leszek. Már? Mész aludni? Megyek YouTube-ozni. Ja. Jó. Hallod, tudod, mit láttam TikTokon? Nem, mit láttál? Egy sütiből készített kanállal ettek. Azt nem görbült el. Nem görbítették el, mint Balázs. Az megölte a kanalat konkrétan. Hogy ez nem Leszorgatta a Balázs fejét. volt, hanem Hunor. Hunor. Megölte a kanalat. Lesz Szegény! csórónak. Szegény csóró. Megölte. Ki nyírta? Megfogta az 303 nap. Az. Mi megfogta? Itt van egy ábrílos. Az fog. Jó, hát ezt nem nyerjük meg. Már? Találkoztam egy ábrílossal. Honnan tudod? Az, hogy olyan ábrílos volt, de mindegy. Gyerünk oda. Nézzük meg. Ha megnyerjük, vagy ugyanilyen jó, top 5-be mennek ellenünk. Nagyon sokan Aha. ugranak ide. Nem baj, próbáljuk. Jó, próbáljuk így. Próbálj megint. Egyiket nokkoltam. Láttam. A másik. Nok! Nem nokkoltam. Ó, nem nokkoltam. Lőd! Lőd, bro! Lőd! Ne, fullboxoljad magad, vagy mit csinálj? Nem tudom. Nem tudom. Ott jó leszel, kempelj egy kicsit, amíg újra nem éred. Maxi más jó. Innen elmenekülök, mert... Nézd, nyugodj meg. De sok. Meg fogok alni. De bro, amúgy innen kívül ma sehova nem érdemes ugrani. Én inkább Nem meghalok. érdemes ugrani. Ember, nem tudom, hol van. Hol van az a chest? Jó ember. Nem annyira jó, de... Jó. Felább. Hagyjuk, hogy ez a csatorna mikorra lesz híres, és 5 év múlva, hogy nem tudom. Hát, hogyha oda tesszük magunkat, Akkor... meg ami Meg ha már jobban játszunk, ha megtanulok játszani, mert amúgy nem tudok egyáltalán játszani, tehát hogy kajak. hát miért nem látod az építésen? Azt láttam, de... Azért lőni, azért... Tudsz, de... Azt is... Építeni nem annyira. De tehát, tesó, lőni azt nem tudom, hogy bírsz úgy lőni, de... De osztod, de sok. Az aimod is batya. Hogy érted? 45-től És hány killed van már? 1. Na, 31? 31. Tőlem is kapta a 30-at. Nokkoltam. Ó, sok. Gyere be ide, fáj. Hol vagy? Hogy élvezzék. Ideje. Hadd élvezzék. Szállvegyetes. Lőnek. Darálnak, te sok.
mondjuk jó lenne egy sniper, Nagyon. ha kívánhatnék. Tudod, hogy be is adná. Hát az jó lenne, mert igazából megfognám azt direkt. Kilövöm el alattuk. Hát, az ott nem jó. Ott vannak! Hol? Aha. Jó. Ketten. Én innen menekülök meg. 64 álltam a paliddal amúgy. Menekülj el! A palit 64 álltam, csak az a baj, hogy utána meg nem volt sok HP-m, aztán hátba lőttek. Amúgy simán, Az igazán gatya amúgy. amúgy simán kilőttem volna, ha lett volna egy kicsit több HP-m. Arjasztod ide azt a shieldot. Várják, kidobok. Itt meg, akkor itt meg gyorsan. Itt meg, mert gatya az aimod, az hogy legyen shield. Van egy shotim. Hát az nekem is. Az vége. Dom, ezek én botosok. De ezek honnan szednek? Tehát, hogy Vesznek piacról. ezek megesznek téged vasarára. Nem tudják. Oszta! Ez gatya! Ne kérlek, menj el! Ezek szépen mögöttek. Mind a vasarára, tesó. 5 másodperc kellett volna még. Ja. Plusz 2%. Plusz 3%. Ready up. Bro. Ha legalább lenne jó aimod, kb. Ugyanolyan, mint az enyém, akkor szétdaráltad volna őket. Az biztos. Kb. Jó, mondjuk egyszer úgy is lesz ilyen aimod. Egyszer biztos. De azért nekem sem olyan hatalmas az aimom. De ezek azért tudnak. Hát ezek biztosan. Ezek nagyon jók most amúgy. Azt egy Platinum 2-esek, azt egyik meg R-rankedes, bro. Azt Meg. ezek szedtek szét. Jézus, bro. Hallod, engem tudod, ki ölt meg? Na. Ez az R-rankedes. De ez megfogta azt, hogy puff. Hát amúgy ja. Ezt mondtuk, hogy nem a izé. Nem a rang számít. Hát azt mondtam. Meg hiába valaki lehet bronzos is. Jó, én És mégis lobbizok. megfogja a shotgunt, hogy puff. Lobbiztam. Tesó, és ez komoly. Mert izé kidobott. Nekem elindít. Az baj. Lenyomjam, nézel? Tőlem. Hallasz? Aha. Jó. Lehet a Bent volt vagy. egy Travis Scott, de... Mi? Szerintem itt ezt a videót így zárjuk le, jó? Mi? Mert most játszol, nekem befagyott. Úgyhogy Majd még utána folytassuk. igen. Na jól van. Sziasztok! Köszönjük ki, Benni! Sziasztok!